A zongora általában egyéni hangszer, és különleges élménye növendékeknek, ha többen ülhetnek a billentyűk mögé. A Liszt Ferenc Zeneiskola zongorás növendékei ilyen koncertet produkáltak. A zongorázásnak ebben az iskolában megvan a rangja. Elég csak Husek Rezsőről vagy Lányi Péterről megemlékezni egy gondolat erejéig. Ezt a rangot szeretnék megőrizni és örökíteni a mostani növendékeknél. Igyekszünk is a hagyományokhoz hűek maradni, és a zongorát, mint hangszert előtérbe helyezni. Most ez a mai programunk, ez a zongorásnap. Ez arról szól, hogy a gyerekek nem egymagukban, hanem négykezes, hatkezes formájában fognak megmutatkozni. Nincs tétje a dolognak, tehát ez nem verseny, hanem egy zongorásnap. Ugye köztudottan a zongora egy magányos hangszer, és egyedül gyakorolnak, egyedül szerepelnek általában, nincs zenekari lehetőségük, vagy legalábbis nagyon ritka, és azért gondoltam ezt több évvel ezelőtt, hogy próbálok egy ilyen programot összehozni, ahol minél több zongorista kamarában meg tud mutatkozni. A Nemzeti Tehetségprogram adott lehetőséget 15 kizongoristának, hogy műhelymunkával, koncertlátogatással, külső művészek kurzusain való részvétellen mélyítsék tudásukat. Ők 15-en ültek most a hangszerek mögé. Súlyog Hanna egyike a kiválasztottaknak. Sokat segített nekünk a tanulásban, például, hogy a zongorában olyan ihletet kaptunk, hogy hogyan játszunk, meg ilyesmiket. Plusz ez a pályázat nagyon jó volt, mert ott a pódiumról nézhettük végig ezt az egészet, és ott a hangzás is sokkal jobb volt és jobban átjött nekünk. Ha a zenei pályára is, vagy nem is, az egy nagyon jó alap minden hangszerhez, és ott lehet igazából legkönnyebben megtanulni bármihez. És szerintem ez egy nagyon szép hangszer, és ez szerintem mindenkinek egy jó alap bármilyen területhez, mert az életben bármikor leadódhat valami, amihez kellhet. Iskola az ugye eleve tehetséggondozó intézmény, azzal foglalkozunk. Inkább azt mondanám, hogy itt a kiemelkedő tehetségű gyerekek, tehát a pályázat keretein belül a kiemelkedő tehetségű gyerekekkel foglalkoztunk, azokkal, akiknél benne van az a lehetőség a pályaválasztások során, hogy esetleg a zenei pálya lesz az életük útja. Azért ez mindig egy ösztönző olyan szempontból is, hogy a gyakorlást is komolyabban vegyék, meg az együttmuzsikálásra kell figyelniük. Mindenképpen én azt gondolom, hogy nagy hatással van a fejlődésükre. Együttmuzsikálni sokféleképpen lehet, és ezt a zeneiskolában ki is aknázzák, hiszen lehetőleg a testvérek, barátok, sőt alkalmasint a szülők is partnerek a közös zenélésben. Ez is mindenképpen a célunk, hogy a zongoristák is egy jó kis közösség legyenek az iskolán belül is, meg a városon belül is akár. Ezek a gyerekek azért ugye szeretnek gyakorolni, szeretnek zeneiskolába járni, és ha minden együtt van, a szeretet, a képesség, a szülői támogatás, a gyakorlás, a pedagógus munka, akkor szokott ez igazából úgy kivirágozni, hogy na, akkor ez zenei pálya, vagy művész pálya.